Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban a Lidl-ös Ultimate Speed nevezetű ecseteket fogjuk megnézni. Kívül-belül van benne ilyen kemény, közepes keménységű és puha. Ahogy mondtam, kívül-belül mindenen is megnézzük. Kezdjük is! No, fiúk, lányok, ezek voltak a Lidl-ös outsourcított ecsetek. Igazából árukhoz képest jól teljesítettek, nagyon könnyű a súlyuk, tehát azért lehet érezni, hogy a műanyag az nem feltétlenül a legjobb minőségű, de mindennek ellenére teljesen jól tették a dolgukat, a felnin is, gombokon is, úgyhogy nyugodt szívvel tudom ajánlani, annyi, hogy a felnire inkább ezt a közepes keménységűt, a másik is most ez is azért úgy jól dolgozott, de ez olyan keményen, merevebb, inkább úgy mondanám. Úgyhogy összességében ennyi pénzért tudom ajánlani, rendben vannak. Ezzel a videó véget is érte, tetszett, küldjetek rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek volna, és nyomjatok a kis csengettyűt, így nem maradtok le én is ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép napotok. Sziasztok!